Szia, itt Barna egy újabb online barkás klub tutoriállal. Ebben a videóban megmutatom, hogyan kell social vagy bármilyen ikont hozzáadni weblapunk navigációjába, GeneratePress sablonnal, minden kiegészítő nélkül. Elsőnek lépjünk be, mint WordPress admin. Fontos megemlítenem, hogy GeneratePress sablonba be lett építve alapból a font awesome ikon készlet, így nem csak social, hanem bármilyen ikont felhasználhatunk kedvünkre. Elsőnek menjünk a menük opcióba, amit a megjelenés menüben találunk. Keresd ki a használni kívánt menüelemet, majd a navigációs címkemezőbe egyszerűen írd be a használni kívánt font awesome hivatkozását. Persze ne felejtsd el elmenteni utána. Másik felhasználási opció, hogy külső egyedi linket használunk, mint például a Facebook lapunk. Ehhez a menük opciónál a saját hivatkozásra lesz szükségünk. URL-nek add meg a kívánt célt, és feliratnak, mint előbb a használni kívánt font awesome ikon hivatkozását. Az elérhető ikonok listáját eléred a hivatalos oldalon, de ennek linkjét megtalálod a videó leírásában is. Remélem hasznos volt ez a videó, ha igen, kérlek dobj egy lájkot, iratkozz fel és nyomd meg a kis harangot is, hogy ne maradj le a következő videóimról se. Addig is, szia!